Sziasztok! Jelentkezem újfent, és vajon mi van itt előttem? Tészta, ezt nézzétek, tészta. Milyen tészta? Bőrkepép tészta, hogy bőrkepép. Szóval elkészítettem a széles metéltet, ugyanebből az alapból lehet lazanyét, wrappokat, borítót, bármit csinálni. Ez 100%-ban állati eredetű, tehát aki karnivor étrendet folytat, annak tökéletes. Nagyon fontosat tartom elmondani, mert többször szembe jön ez a kérdésem, hogy milyen az íze. Hát az íze nem olyan, mint egy hagyományos tésztáé, de egy ketogén kenyér íze sem olyan, mint egy hagyományos kovászos kenyéré. Ezt felejts el mindenki. Viszont használhatod, mint egy hagyományos szélesmetélt. Én mákos tésztának használtam, isteni finom volt. De mondom, bármit ráraksz, a feltétől függ, hogy most ez klasszikus keto lesz belőle, vagy karnivor étrendet tudsz vele folytatni. Úgyhogy ezt ügyködtem, nagyon nagy még mindig az imádat, és a sornak még nincs vége, nincs annyi időm, amennyi tervem van. Úgyhogy így néz ki, ez itt a bőrkepép tészta. Remélem nektek is ízleni fog úgy, mint nekünk, mint mindig. Jók legyetek, és nézzük, hogy kevertem ezt újra össze. Sziasztok! Aki követi a csatornámat, az tudja, hogy mostanában bőrkepép mámorban úszom, és mivel a bőrkepép piskóta nagyon jól sikerült, ezért kitaláltam, hogy kicsit továbbfejlesztem bőrkepép tésztává. A bőrkepép piskótánál egy tojáshoz 30 g olvasztott bőrkepép kell, és úgy gondoltam, hogy most csinálok két fajtát. Az egy tojáshoz használok 40 g-ot, és egy tojáshoz használok 50 g-ot. Megnézzük, mennyire lesz gumisabb szerkezetű maga a kész tészta. Ugyanis az egy tojás, az a 30 g, az nagyon szép, tényleg laza, olyan, mint egy igazi piskóta. Viszont ha tésztát szeretnél, például egy lazanya tésztát, abban nem biztos, hogy jó ez a nagyon puha valami. És csináltam már egyszer véletlenül nagyon tömöret, az majdnem hogy olyan volt, mint a gumicukor, tehát azt tésztának nem mondanám. De most megnézzük, ugye egy kísérlet van, 4 tojásból fogom csinálni, 2 nagy tepsi lesz, amilyen vékonyra lehet, úgy kell elkennem, és azért beszélek most ennyit itt előttem, mert utána már csak gyorsan fogok dolgozni, tehát már csak azt látjátok, hogy mit veszek. Csapjunk bele a bőrkepép tésztánkba. Let's go! Először is föl kell verni a habot. Meg volt, van a 4 tojás sárgájánk. Ez most nem édes tészta lesz, tehát egy kicsi só mehet bele. És ha nem túl forró, tehát kellemesen meleg, olvasztott bőrkepépünket. Azt elfelejtettem mondani, hogy a bőrkepép akkor jó, ha az alapból nem túl hígra csinálod, de nem is arra a kőkeményre. Tehát ilyen kellemesen folyosra, és keverjük össze szépen. Minden cseppje kincs, és ott pazarlok. Csere, és mehet bele szépen. Iszonyat hamar megvan, és jöhet az előkészített jó nagy tálcánk, kicsi libazsírral vagy kacsazsírral már lekentem. Azért kell, mert sokkal könnyebben le tudod szedni a papírról a végén. Lehet, hogy túl sok lett ez a valami. Igen, túl sok. Semmi pánik, van még egy. A lényeg az, hogy amilyen vékonyra csak tudod, olyan vékonyra kéne kenni. Mint mondtam, kísérletet láttok, tehát ez nincs kipróbálva, hogy hány tojás az igazi. Tehát a 4 tojás az sok. Én szerintem még leszedünk. Lehet ugyan 4 tojásból 2 nagy tálcánk lesz. Az az igazi. Azaz. Jó lesz. Ez így jó. Nézzük a másikat, el tudom így simítani, hogy szuper, meg lesz. Akkor 4 tojásból kérem szépen 2 nagy tálcát tudunk csinálni. Ez így még jobb. Mennek be a hideg sütőmbe, 150 fokon szép lassan fogom sütni, nem tudom, hogy mennyi idő lesz. Még jó, hogy légkeveréses van, remélem szépen megsüti mind a 2-t egyszerre. Egyik kész. Másikat most föl, ez volt fölül, ez 18 perc alatt kész van. De szép vékony lett. Ezért kell beolajozni, mert ez most normális piskóta méretnél ez rendben van, nem annyira szakadékony, de ez most nagyon vékony lett.
azért vigyázzunk rá. És mivel ugye ez alatt volt még egy, az alja nem sült úgy meg, mint én szerettem volna, de lényegtelen. Jó lesz ez. Nézzétek meg, milyen hajszál vékony. Nem is tudom. Tényleg. Boldogság van. Na, várjuk a következőt. Elkészült, kérem, a másik is. Na nézzük, milyen a hátulja. Hát kérem. Csodálatos. Ez ugye így, hogy ez már itt a végén egymagába sült, nézzétek meg, mint egy ilyen, nem is tudom, minek hívjam. Törik a széle. Finom. Hát ebben semmi sajt nincsen, de olyan, mintha sajtos tallért tennék. Komolyan mondom, sajtos tallér. Ahogy kicsit kihűlt, jövünk vissza, metélünk rajta. Hát kérem, okulva az előző példán úgy döntöttem, hogy mivel a 4 tojás egy tepsibe sok volt, a 2 meg azért kevés, illetve ha nagyon vékony tésztát szeretnél, akkor tökéletes. Most megemeltem az adagot, tehát egy tepsihez 3 tojásit használok, tehát most 6 tojáshoz 300 g-ot használok, ez lesz a sűrűbb tészta. Nem mutatom végig a processzt, úgyhogy majd a végén visszatérek. Ez fog most következni. Na kérem, elkészült a mű, gyönyörű, szép lett. Hogyha egyet sütsz egyszerre, akkor egy 15 perc alatt megvan a 150 fokon. A nap is kisütött. Megvárjuk, amíg egy kicsit kihűl, és aztán összehasonlítjuk a 2 fajta tésztát. Visszatérek. Na kérem, kicsit meghűlt. Leszedjük a papírt. Gyönyörűen megy. Wow! Igen, azt gondolom, ez lesz a nyerő. Nagyon ruganyos, flexibilis, kellően vékony, de nem papírvékony. Ez lesz az. Fogok belőlük csinálni lazányét és egyszerű szélesmetéltet. Visszatérek velük, hogy milyen volt ízre, meg állagra. Hát kérem, kisült az összes lapom. Ez az, amit a legelején csináltunk, amihez egy tojáshoz a 40 g-nyi bőrkepépet adtuk. Vágjuk föl. Hát nem tudom, látszik-e? Ez olyan 2 mm vastag. Teljesen flexibilis, tehát azt csinálsz rá, amit akarsz, szerintem még ilyen tortilláknak is jó, meg wrapoknak is jó. Én ezt ki fogom próbálni lazanyalapnak. Hát ebből a kis félből csinálok most tésztát, széles metéltet, és lesz 3 darab ilyen lazanya méretem, ebből lesz majd lazanya, félretesszük. És nézzük, hogy széles metéltnek milyen. Lehetne ezt még vékonyabbra is szelni, természetesen, mármint hogy keskenyebbre. Na, ez az egyik. Nézzük a másikat. Ugye ez az, amiben egy tojáshoz 50 g-nyi bőrkepépet használtam, és ez 3 tojásnyi adag. Az előző az vékonyabb volt, az csak 2 tojásnyi. Vágjuk ezt is ketté. Igen, ez valóban egy kicsivel nagyobb, ez 3 mm-nek satszolom. Olyan nagyon nagy különbséget nem veszek észre rajtuk, tehát ez is flexibilis, ugyanaz lesz vele, 3 darab ilyen félből lesz a lazanya, ebből meg lesz a tészta kóstolás. Csabi azt mondta, hogy neki ezek mindig ilyen habos, piskótaszerű tészták, amiben igaza van, tehát egy tészta az nem olyan, mint egy piskóta, de hát egy ketogén kenyér sem olyan, mint egy kenyér. Minek használjuk, ugye az a lényeg. Ez észrevettem, ez egy kicsit gumisabb, tehát talán a tésztának, majd rágáskor fogom megállapítani, amikor konkrétan eszem a tésztát belőle. Őszintén nekem ez jobban tetszik, tehát amiben több a bőrkepép, nekem az jobban tetszik. Talán a 2 tojás is elég lesz, tehát vékonyságra végül is ez is kezelhető. De ez rád van bízva, tehát én nekem itt mindegy. Na, kóstoljuk meg? Mehet! Itt van a főkóstolom.
kóstolja a mákos tésztát. Én megkóstoltam már mind a kettőt, nekem megvan a saját véleményem. Na milyen? Jó. Jó, ennyi? És kérem, ott van a sajtos tejfölös tészta. Jelentem, a mikrót jól bírja, tehát megmikroztam. Azért tettem neked a vizet, hogy igyál közben. Vizet kóstoljak, vagy tésztát? Itt most mondjad meg, ki leszel vágva. A helyzet az, hogy Igen? az szerintem jobban Ez? ízlik, igen. Nekem is. Ez finom, de nem tésztát már nem mondanék rá, egy kicsit olyan habos. Hát Én folytósabbnak éreztem. Nekem meg pont száraz. Nekem az van közelebb a hagyományos Na, tésztához. akkor egyetértünk. Tehát ez az, amiben a több bőrkepép van. Tehát egy tojáshoz az 50 g, szerintem is ez már inkább tésztaszerű, az még olyan könnyebb folytós. Na. Még nem folytott meg, de... Még nem? Ja. Na, akkor ez most jó lesz nekünk. Na, jó Na, lesz. ehető, jól van. Köszönjük. Víz. Egészség. Hát nézzétek meg, megbolondultam. Arra jöttem még rá, hogy miért ne lehetne ebből ilyen kis gyrosz pitaszerűséget csinálni, vagy takót, vagy burítót, nem tudom mi a sok-sokféle ilyen van. De csináltam 2 tojásból, az arány az 1 tojáshoz az 50 g-nyi közepes állagú bőrkepép, és nézzétek meg milyen szép, egy kis pizzasütőben kisütöttem, sütőpapíron természetesen, nagyon rugalmas. Egy dologra figyeljetek, ez egy nagyon vékony valami. A légkeverés, hogyha van ilyen a sütőtökben, ne használjátok, mert nagyon ki tudja szárítani a szérét, és akkor törik. Tehát hiába rugalmas, meg gumicukorszerű, ki tud száradni ez is. Tehát légkeverés nélkül 15-20 perc alatt 150-180 fokon simán megvan. Úgyhogy ez lesz most az én reggelim. Burító lesz.